Kik vagytok, honnan jöttetek, hogy kerültetek ide? Mi sportszerető gyerekek vagyunk, akik sízni szeretnénk megtanulni, vagy a sítudásunkon szeretnénk javítani. Hát legtöbben Székelyudvarhelyről és környékéről jöttek, de jöttek Magyarországról, Brassóból, azt hiszem Csíkszeredából, Keresztúrról is. 72-en vagyunk, szeretünk sízni. Sízni szerető gyerekek vagyunk, meg szeretnénk tanulni, ha sikerülne, de a tanárbácsi is nagyon jól végzi a dolgát. Nagy része Székelyudvarhelyről jött. Persze voltak olyan jobban kívánkozók is, akik innen eljöttek Magyarországról is, még Brassóból is vagyunk. Ebben a táborban 72-en vagyunk, mint az oroszok. Aztán a felnőttekkel együtt kínaiak. Honnan jöttél, Gyula? Magyarországról. Először vagy itt a Hargitán? Nem tudom hányadszorra. És mi tetszik neked itt a Hargitán? A síelés. Mennyire tudsz sízni? Hát, nem annyira. És az esésekkel hogy állsz? Hát, jó. A Hargitán harmadszor vagyok. Mi tetszik neked egy ilyen sítáborban? Nekem a legjobban a sízés tetszik. Nem féltettek otthon a szüleit, hogy ja Istenem, mi lesz veled? Nem, apuka itt van velem. Melyik részét szereted a napnak a leginkább itt fenn a Hargitán? A reggelt. És azért, mert általában süt a nap. És nem hull a hó. A reggelt én azért szeretem, mert akkor a legjobb az idő. És nem fúj a szél annyira, ilyenkor lehet jól sízni. Az nem bosszant, hogy igen korán felköltenek? Nem, én kelek fel magamtól. A délelőttet és a délután már sokat sízunk. Miért szeretsz sízni? Azért, mert sokat lehet tornászni. Esni szoktál? Egyet-kettőt. És hogy szoktál olyankor fölállni, hogy megy a fölállás? Egymás mellé teszem a síléceket, és akkor a bottal támaszkodok. A délelőtti sízést és a délutáni részét, mert sokat sízunk és felfrissít a sízés. Sokat játszunk, és kipihenhetjük a délelőtt, amit sütünk, és utána pedig jön az ebéd. Milyen az étkezések hangulata itt a táborban? Hát elég hangos, szoktak beszélgetni, néha még a tanár úr kell füttyentsen is, hogy legyen egy kicsit csend. Hát elég jó kaják vannak. Mindig van leves és második, vacsorára is legtöbbször meleg étel van. Hát egyszer volt hideg étel, amikor nem volt villany. Mi a helyzet a tábori koszttal? Hát ahogy az úszótáborban volt úszóleves, úszó második, itt ugyanúgy van sízőleves és síző második is. Milyen öröm van egy táborban, most már nem csak gyerekszemben, hanem és szülőszemben? Először is az nagyon jó dolog, hogy a gyerekek nagyon dicsérik, amit esznek, amit kiadunk, és én úgy érzem, hogy azt is érzik, hogy szeretettel adjuk. Nekem személyesen azt az örömöt jelenti, hogy nem marad kaja, amit megegyünk. Elfogy minden. Én a délutáni részét szeretem a sízésnek a legjobban, mert akkor van, amikor elég jól megy a sízés, akkor jobban megy a sízés, akkor gyorsabb is a sízésnek az üteme. Elég jól tudok sízni, másokat dicsértek is.
Te a napnak melyik szakaszát szereted a legjobban itt a sítáborban? Amikor sízünk, mert most nagyon készülök a versenyre, jövőben meg akarom verni apumat. De síben? Igen, síben. Miért jó dolog sízni? Azért, mert megtornáztassuk a testet. Nagyon szeretek itt lenni, mert szép a természet, szépek a fák, havasak, és nagyon jó a kaja és a levegő. Beja, miért jó ez a sítábor? Azért, mert meg lehet tanulni sízni, és sok új gyerekkel találkozok. Van-e valamilyen vidám történetet, ami ehhez a tábori élethez kapcsolódik? Meséld el neki. Minden este szoktunk bújocskázni, és Tamás bevult az ágy mellé, és nem tudott kimászni. És kellett húzzuk az ágyat, és egyszer eszem észre, és ki van éve. Barátomnak aspirintettek a szájába, és én még egyszer aludtam, és kivették a párnát a fejem alól. Meg egyszer egy büdőszaknyit tettek az orromra. És te ezt nem bosszultad meg semmilyen formában? Nem tudtam, mert nagyobbak voltak. Egy vidám történetet szeretnék elmesélni az alvással kapcsolatosan, miért ha elaludtam, akkor egy képregényen volt egy szörny, és megjettem tőle, amikor felébredtem, és ezt úgy bosszultam meg, hogy a fogkrémmel bekentem a másiknak az arcát. Az egyik este, mikor mentünk fogatmosni a barátnőmmel, akkor vittem a fogkrémemet, a fésűmet és a krémemet. Amikor mentem be a fürdőbe, néztem, hogy a fogkrémem el van veszve. Visszafordultam, hogy keresse meg, de nem kaptam meg. Erre most már 11 óra volt, a barátnőmmel azt mondtuk, hogy majd aztán reggel visszajövünk és megkeressük. Én azért szeretem az estét, mert a fiúk elmennek a kabanába, amikor hazajövünk, a kicsiknek a zoknikat oda tartjuk az órához, bekenjük fogpasztával az arcukat, és a legjobb az este szerintem a sítáborban. Ha reklámszövegszerűen kellene megfogalmaznod egy barátodnak, aki sosem járt még ebbe a sítáborba, akkor hogyan hangzana? Én kis kezdő legény vagyok, sízni jöttem, de nem tudok, és hogy végképp el ne csússzak, s a kanyarba ki ne hújjak, segítenek a tanárok, s kaját adnak a szakácsok. Egy sítábor legyen olcsó! Egy sítábor legyen jó! Olcsó! Jó! Olcsó! Jó! Olcsó! Jó! Olcsó! Jó! Mit veszekedtek? Én jobban tudok a Strasbourg pápai sítáborban. Olcsó is és jó is, meleg van és jól lehet aludni. Azokon a napokon, a sítáborokban áztam, fáztam, dideregtem. De ma már ez a múlté, mert a Strasbourg pápai villában ez nem így van, hisz ott tisztább, szárazabb, biztonságosabb érzés az alvás. A gyermek, amikor az első évharmadban végig tanulta, végig szenvedte, végig bütykölt az évharmadot, kifárad. És itt egy olyan csodálatos körülmények között vagyunk, csodálatos a hó, csodálatos a táj, és ilyenkor minden gyermek, bárhol is legyen, felszabadul, jól érzi magát, szórakozik, és kipihenni a fáradalmait. Popsiznak, hógolyoznak, hóembert építenek, tanárokat belökik, ha kell, még a hóba is, tehát felszabadulnak. Végül is ez egy, most mondjuk a sízéstől, ha elvonatkoztatunk, ez egy egészségkúra, ez egy 7 olyan gyönyörű tevékenység, amit lent a városban nem lehet megkapni.
A gyerekek, ha nem is tudják ezt így megfogalmazni, de azt hiszem, hogy minden gyermekben valahogy úgy benne van a lelkében, amikor hazamegy, és akkor 2 hétig meséli az élményeit. Hát ez valami csodálatos. Én úgy érzem legalábbis. Nagyon szeretek itt lenni. Sok új gyerekkel találkozok. Én jól érzem magam, mikor sízünk, nem unatkozom bent. Meg a kaja is jó. A legjobb az este szerintem a sítáborban. Nekem tetszik itt a sítáborban, a sítábort és a hargitát számomra semmi nem tudja pótolni, mert nagyon tetszik.